Dusán, mehetsz a lábért. Másik gyerek. Lent tartom, Dusán, lent tartom. Megyek oldalra, Dusán. Kocok oldalra, Dusán. Oldalt maradok. Megtartom a pozíciót, ott maradok. Vedd ki a lábát, mert útban van a lába. Ez az. Megyek oldalra, nagyon szép, nagyon jó. Tartom ott, Dusán, Pont a reflex, minden semmi baj. Tolod félre a lábát és mehetsz föl. Ügyesen pocak, ez az. Nagyon szép. Nagyon szép, Dusán, kézanyak alatt legyen folyamatosan, és mehetek föl. Nem engedett pocak, hogy átfordítson, Dusán, nyugodtan. Nyugodtan, nagyon szép, megtartom, ott maradok. A karját told be, és mehet a folytás. Dusán, még folytás, jó, maradj ott a pozícióban, tartod. Jó, stop.